az Országzászló téren mutatta be a Válasz Független Civilek Fehérvárért Egyesület 14 képviselőjelöltjét, Juhász László az egyesület elnöke. A Válasz immár 5. alkalommal indul a helyhatósági választásokon. Teljes Székesfehérvárt leszerettük volna fedni, ahogy meg is tettük az elmúlt 4 választás alkalma, és 5-5-szörre is sikerült, és így a fehérvárok érdekeit így tudjuk legjobban képviselni, és a Székesfehérvár városát is mindenképpen a fejlődés útján tovább tartani. Azt gondolom, hogy nagy öröm számomra, hogy a választópolgárok akarata szempontjából az elmúlt 4 választási ciklusban képviselhettem Székesfehérvárt, és bízok abban, hogy 5-5-szörre is majd sikerül újból a közgyűlésbe jutnom és szolgálatom tovább Fehérvárt. Juhász László arról is beszélt, hogy a legfőbb iránymutatást a lokálpatrióta csapatszellem adja, melyet minden városrészben megerősítenének. Mi azok vagyunk, akik az országban sehol máshol nem indulnak a választásokon, csak a helyhatósági választásokon, csak fehérváriak vagyunk, csak lokálpatrióta színezettel jövünk, és a csapatot, amennyire ismerhetik a választók már, ugye nagyon fontos számunkra a történelmi múlt, a Fehérvárnak a múltbeli szerepe, a koronázóváros szerepe, és ezen belül pedig a modernitás, tehát a fejlődés szempontjában egy fiatalos Fehérvárt képviselni. A jelöltek közül 10 az elmúlt 4 évben is indultak már a választáson. A Válasz Független Civilek Fehérvárért Egyesület jelöltjei a 14 választókerületben a 64 vármegyei ifjúsági mozgalom és a Fehér Szövetség támogatásával Juhász László, Kónyi Kisbotond, Juhász László Antalné, Márkus Klára, Sajó Mária, Vince Péter, Tornyai Péter, Egri Mirkó, Kelemen Gábor, Bán Tímea, Fehér Edit Veronika, Bodor Csengella, Bor Ferenc, Tóth Szilvia.